Pont a videóban elég. És nem turbós! Hoztam egy kicsi ajándékot neked. Vicceltem. Nem egy néma videó lesz ez. Sziasztok, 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 és még egyszer sziasztok, és még egyszer sziasztok, és üdvözöllek újra itt egy videónál. Próbálunk egy kicsi jó időt teremteni. És hát igen, még jobban szétszedődött az autó. Megérkezett még egy pár alkatrész. Jött egy bugyi. Ez lesz a hővédő, hogy is írta te? Heat Shield for Turbo. No. És még azok a plusz kanyarak, amik meg kellettek érkezzenek. Miért is van levéve az a műanyag rész? Hát az a helyzet, hogy ugye a külső AC-nak mondom, akkor most már vigyük el fent az egész kábelzást vissza. És nekiálltam, hogy akkor azon a felén keressek szépen egy Hajtónak a biztosítéktáblának, de még most sem tudom, hogy lesz. A szervó megoldva, a kullerezés következő rendben lesz szépen haggasztva. Ma még oda próbálgatok minden egyes részt, hogy kell akkor, mennyire kell levágni, hogyan kell levágni. Utána majd következő rendben lesz haggasztva. A túlnyomó tartály, vagy nem is tudom, hogy mondjam szépen, a víztartály, annak is, hát szép helyen volt ott, de nem tudom, még ott lesz-e visszarakva oda, vagy valahova máshova kerül, ez majd kiderül. Úgyhogy most következő videórendekben ti a szép haggasztés fogjátok ti látni, és aztán annyit, hogy lássuk, hogy még hogy mint lesz már, ameddig felpróbálom most azt a bugyitra, és ennyi. Úgyhogy álljunk neki. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.
break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Az egy jó hely! Megvan a tartó, hát le kell még festeni, és akkor jó lesz. Megvannak ugye a két kezdet már neki, olyan mint egy kis bika. Az én horoszkópom is bika. Nem? De? Viccelek. Na, hát körülbelül ennyi is lenne, úgyhogy most megyünk egyet pihenni, alukálni. 3,000 whoop-whoos later. Na, ugye láttunk heggesztést, vágást, tevés, minden, stb. De viszont még lesz heggesztés. Több valószínű, hogy a következő videóban már, mert azzal foglalatoskodtam inkább, hogy az AC-t új háré, hát jó új háré, lánnább jött 5 centivel. A kábelzást az AC-nak meg van hosszabbítva, át van hozva. A túlnyomó tartály kicsit fennebb került, ugye ennyivel. És ilyenekkel foglalatoskodtam az elmúlt időben. És úgy szintén az a baj, hogy ezen a héten nem volt annyi idő, és különböző okok miatt, de ez nem számít, ezt tudjátok, hogy van.
Úgyhogy egyelőre annyiban maradunk, hogy megint azt kell mondjam, hogy pihenünk hétvégére, és következő héten folytassuk. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltál a videónál is, ne felejtsd el te megosztani, és ne felejts el feliratkozni, lájkolni, kommentelni, és még egyszer elmondom megosztani, vicceltem. És találkozunk következőkor. Sziasztok!